nagyobb esőzés lesz, itt nem, hogy mondom, hogy pocsolya fog lefolyni, hanem mondom, le fog szakadni a hegy. És ez meg is történt rá 2 hétre. Nem omlott le a bánya, az tény. Én fideszes vagyok egyébként. Csak ezt nem gondoltam volna. Az állam a saját álláspontja összecseng a bánya saját álláspontjával. Azt a kárt, amit a gyerekemnek lelkileg okoztak, hogy remélem azt megfizetik. De mond szerintem ez fizethetetlen. ...2023 elején Recskén a lakók megkérdezése nélkül nyitott bányát az Andezit Bau Kft. A Hunyadi út lakói először csak a hangos robbantásokra panaszkodtak, aztán júniusban egy heves zápor miatt az onnan kitermelt föld 21 házat öntött el. Az utcából több mint 50 embert kellett kitelepíteni. Oda van a házunk, a biztonságunk. Átérték azt a helyzetet, amit a kisbaba? Igen. Hol van a bánya mérnöke, aki mérte a bányát? Hol van? Az én gyerekemek, tényleg élő sárba, vezették ki a mozgáskorlátozott gyerekemet, akik mai napig nyugtatóznak kell, frontigoknak, mert olyan szakot kapott. Innen látod, hogy észre lehet venni, hogy ott volt egy gödör, ami ott jön le, ugye ott magasabban megy a hegy, ott nem már lentebb csúszik. A gyerekem mai napig pánikbeteges, mert ha egy kicsit esik az eső, akkor mindjárt azzal kezdte, hogy anyadjon a víz, anyadjon a zsár. Azt ezzel élni egy fogyatékos gyerekkel nagyon-nagyon nehéz. Élhetetlen lett az utca, a gyerekek robbantás volt, és a gyerek beszaladt sírva. Annyira fél. Nem tudnak játszani nyáron. 10 éves gyerek, a Mózes, tudjátok. Mai napig, ha csak ezt is meséltem, hogy egy dörgés, vagy ha elkezd esni az eső, fenn vagyunk az emeleten, lejön, az automatikusan beáll az ablakba, az húzza el a függönyt, azt néz fölfele ide a hegyre. A bányát üzemeltető cég tulajdonosa Kósa Lajos barátja, Fiák István volt. Vele a katasztrófa után 2 hónappal túlsványosan találkoztunk, de még akkor is ragaszkodott ahhoz, hogy nem a bánya omlott le. Vizsgálták, hogy a bányának van a felelőssége a Recski hegyomlásban? Kérdezzék az ügyvezetőigazgatót. Nem omlott le a bánya, az tény. Tényeket néznek. Van már vizsgálati eredmény? Ön tud erről? Tessenek a helyszínre kimenni, és voltam a helyszínen, ott látszik, hogy leomlott a bánya. Látszik, hogy a földsáncból jött le a sár. Nagyon kell arra vigyázni, hogy olyat nem mondjanak, ami nem valós. Az iszapömlés után a hatóságok súlyos szabálytalanságokat találtak a bányánál. Az érintett bánya cég nem a működési engedélyben megfelelően működött, olyan területeken is elkezdte a kitermelést, ahol időben később kezdhetett volna a termelést, és ennek következtében olyan anyag, illetve meddő depóniát is képzett, amit időben csak később, illetve más helyen alakíthatott volna ki. Ráadásul azokat a fákat is kivágták, amik fel tudták volna fogni a lezúduló csapadékot. A szabálytalanságok ellenére a kormány természeti katasztrófának állította be a történteket. A nyomozást leállították, a bánya megúszta egy 3 milliós bírsággal, a lakók pedig azóta sem kaptak kárpótlást. Sok minden így el lett hallgatva, és el lett simítva. Értem én, hogy Fidesz, vagy nem Fidesz, én fideszes vagyok egyébként. Csak ezt nem gondoltam volna. Féltek a gyerekek. Veszélybe vannak minden egyes robbantásnál, még mindig érezzük, pedig nem közel van. Volt itt olyan ismerősömnek a házba, eldőlt a szekrény, és még jó, hogy nem volt bent a 4 éves kisgyereke. Nagyon sokat ígértek, nagyon sokat, hogy a gyermekek védelme a legfontosabb, meg a családok védelme, és akkor most itt lenne a lehetőség, hogy tényleg megmutassák azt, hogy igazságosak. Csak bízom benne, hogy legalább azt a kárt, amit a gyerekemnek lelkileg okoztak, hogy remélem azt megfizetik. De mond szerintem ez fizethetetlen. A lakhatás ügyében kell megoldást találni. Nyilván sem megy egyik napról a másikra, és megértem azt, hogyha itt valaki dühös, elkeseredett, meg indulatos,
mert nyilván olyan körülmények között kell laknia, amelyek indokoltá teszik ezeket az érzelmeket. Az országos felháborodás miatt a kormány 500 millió forintot különített el a helyiek lakhatási helyzetének kezelésére. Ugyanakkor végig úgy kezelték a helyzetet, mint a természeti katasztrófa történt volna, a NER közeli bánya felelősségét nem firtatták. Később aztán ebből az 500 millióból a helyiek egy fillért sem kaptak, mert a belügyminisztérium szerint a házak statikailag nem sérültek meg. Ez a vonal itt. Mutatom, igen. Ideig jött be a sár 2 éve. Igen. Hát nálunk előzőleg már volt május hónapban egy kisebb mennyiségű, 40 centi körüli agyag jött le, illetve sár, és akkor jeleztük is ezt a Nagy Istvánnak, de nem történt semmi. Mondták, hogy megerősítették a vízelvezetőt. Rá 2 napra kaptunk 500 köbmétert körülbelül. Eladhatatlan. Fent van az ingatlan.com-on, és azóta is hívnak rengetegen. Elmondom, hogy sárlavinával érintett volt az ingatlan, de hiába teszem hozzá, hogy azóta hozzáteszem, hogy nem volt akkora nagy mennyiségű, és rögtön azzal teszik le a telefont, hogy köszönöm szépen. A kormányhatározat alapjaiban véve a vagyoni károkra fókuszál, tehát hogy ott az érintetteknek bármilyen vagyoni kára felmerült-e, és azt próbáljuk meg kompenzálni. Amíg a kormányhatározatot vissza nem vonták, addig úgy tűnt, hogy az állam gyakorlatilag a vagyoni károkat igyekszik valamilyen módon kompenzálni. Végül az MR arra jutott, hogy hát itt ezek a lakások, ezek nem lakhatatlanok, ezek felújíthatók, de ezt a forrást, amit ideiglenesen a kormányzat biztosított, ezt lakásfelújításra nem lehetett felhasználni. A szociális bérlakás, amit ajánlottak, az miért nem volt elfogadható? Havi 25 000 forint körüli összegre jött volna ki, és a későbbiekben meg lehetett volna vásárolni. Na most ugyanez volt a helyzet az MR lakás alapnál. Ott is felajánlották azt, hogy nézhetünk az ő tulajdonunkban lévő lakások közül. Én el is gondolkodtam rajta, de aztán meggondoltam mégis, hogy nem, mert nem tudnám fizetni. Van egy saját lakásom, ami tehermentes, 2005-ben építettem, tehát nem is mondhatnám azt, hogy régi építésű, és akkor én már nem érzem magam olyan fiatalnak, hogy én még egyszer újra tudjak egy lakást venni. Éppen ezért szeretném, hogyha egy biztonságosabb környezetbe el tudnék kerülni a 2 gyerekemmel. De ezt csak akkor tudom megvalósítani, hogyha a bíróság végre kimondja, hogy igenis hibázott a bánya. A bányakapitányság határozatából éppen ez derül ki, hogy az extrém eső sem okozhatott volna ilyen eseményt, hogyha a működését a bánya a működési engedélynek megfelelően végezte volna. Ez a lényeg. Az volt a nyomozó hatóságnak és az ügyészségnek az álláspontja, hogy bár valóban nagy mennyiségű sár zúdult le, de ez olyan közvetlen veszélyt nem eredményezett, amiben emberek élete, testi épsége, egészsége sérült volna. Hát 2 hét múlva mindenki beköltözött, én nem tudtam. Nem tudtam, mert olyan, ahogy a házba is befolyt, ugye, olyan erős volt a szag, hogy 2 kiskorú gyerekkel én ezt nem mertem bevállalni. Pénzem nem volt, hogy én felújítást végezzek. Megjöttek ki ide fertőtlenítő kocsival, azt hiszem valamit hoztak. Osztogatták a fertőtlenítőszereket, és arra is azt mondták, hogy nem áll fent fertőzés veszély. Nekem az emésztőm, tehát az valahova kiöntött, mert megtelt teljesen. És eleve fertőzés veszély fennállt. A bíróságon magánindítványt, úgynevezett vádindítványt terjesztettünk elő, mert a mi álláspontunk az, hogy a bűncselekmény gyanúja az fennáll, illetve a büntetőjogi tényállási elemek maradéktalanul megvalósultak. Amikor ez a nagy mennyiségű sár lezúdult a hegyoldalon, gyakorlatilag 2 lakóház főfala fogta ezt föl, és ennek tudható az be, hogy ugyanazzal az energiával, azzal az elsöprő erővel nem tudott az utcára befolyni, de gyakorlatilag az a 2 lakóház is, ami fölfogta ezt a fő áradatot, hát
Azoknak is a hátsó udvarát érte ez a sár, ahol potenciálisan lehetett volna ember. És hogyha ez a földmennyiség ember talált volna el, akkor súlyos sérüléseket okozhatott volna. Tehát ha csak a véletlenen múlik, attól függetlenül ez a bűncselekmény már megvalósul. Tekintettel arra, hogy az STFH megállapította, hogy a bánya nem szabályszerűen működött, és a szabályszegő működés eredményeként alakulhatott ki ez a sárlavina, ezért a mi álláspontunk szerint a büntetőjogi felelősség az nem lehet kérdéses. Most már abszolút nem érzi magát hibásnak a bánya. Én pedig elindítottam egy bírósági pert, erre még mindig nem kaptam választ. Kárszakértő megállapítása szerint 250 és 270 ezer forint körüli kár keletkezett az otthonokban. Na hát most én nem szeretnék összeget mondani, de ennél jóval többe van nekem. Kaptunk 100 000 forint gyors segélyt a kilakoltatottak, azon kívül semmi mást. A nem vagyoni károkkal, amit a hatályos polgári törvénykönyv már sérelemdíjnak nevez, tehát hogyha valakit személyiségi jogaiban sérelem ér, akkor ezért kompenzációra, sérelemdíjra jogosult, ezzel senki nem foglalkozott, se az állam, se a bánya. Úgy tesznek, mintha a magyar jogrendszer ezt a jogintézményt nem ismerné. Én azt tartanám igazságosnak, hogy elismerjék azt, hogy hibáztak. Ugyanis megállapította a bányahatóság, hogy hibáztak, mindezek ellenére mégsem tesz senki semmit.